elaludni. Anyu ugyan megígérte, hogy pontosan éjfélkor fölébreszti, hogy ő is elbúcsúzhasson az új évtől, és köszönthesse az újat. Anyu sajnálni fogja fölkelteni, és akkor neki is, apunak is csak reggel mondhat boldog új évet. Felügyelő, kérem! Ha megengedik, gratulálok. És a negyedik? Az lesz a főnök? Ne vicceljen, az én vagyok. De honnan tudják, hogy van egy ötödik evangelista is? Ó, jól nagyon! De nézd el, Szergiólusz, a boldogságvidőn elkomolyít. Azt tartom, mely kacag nem is valódi. Bocsáss meg, őrült álomnak varázsa mindez. Csókollak ismét. Látjátok, már nem is félek. Azt hiszem, minden rendbe fog jönni. Ugye, kedves kis barátaim? Te tudod, hol alhatnék? Itt az erdőben? Nézzétek, belevésték a nevüket. Tudor, Vidor. Hapci, Kuka. Jaj, de mulatságos nevek. Ó, de neveletlen vagyok. Az én nevem Hófehérke. Hófehérke? Igen. Mit pityereksz? Félek. Én nem akartam rosszat, és mégis ide kerültem a börtönbe. Így akartam átszökni Pekuniába, mert a gerusténi lányok nem mehetnek át határ. Tánc kell a zene és a csó, szívem úgy kíván egy csöndi jó. Ma ilyen táncolnék, hiszen egy tánc olyan szép, ha ők ír táncra fel. Várja, hogy felej, ha Walter volna már a mely, mindenre vár. Kis rumpa szól, lámíja munka, darga gyújtva szórakoztató, kicsi szívet kapál, és a gond elszáll. A pályam, hogy két szép szemét, hadd lássam, Marit. Az én szeretőm vagy, ezt megmondtam neki is. Láttalak benneteket, láttam, amikor megcsókoltad. Leskelőt után! Őrült vagy! Azt hiszed, szeret téged, játszik veled, és a megunk ki fog rúgni. Jártál-e mostanában a csendes tarlón, mikor csillaggal ékes a roppant tiszta tér, s nagy lassú szekerek ballagnak haza, messze? Varázstükröm, mondd meg nékem, akad-e párom szépségben? Patkan szíve. Ó, a gazember! Magam megyek a törvényházába, olyan álruhát öltök magamra, amelyben nem ismer rá senki sem. Sátán, te jöjj segítségül, cimborám! Ennyire sietszek? Há, csak hogy életben nem egyezhetem ám bele, hisz még hátra van a fekete leves. Utánok! Gyorsan fogjátok el! Utánok! Hát ez tényleg a világ legszebb nője volt, az elterjedt, gyönyörű. Na most ehhez egy méltó bombát is kellett találni. Hát hírem ment, hogy valahol vidéken, Kassán, Miskolcon van egy világszép. Kell egy harapás? Ne derved a vére! Én leszek megint a világ szépe! Kívánj hát valamit, és harapsz belé! Cica, eszem azt a csöv, kis szár, nélküled még a mennyország is vár. Ha ülök is a mennybe, te cicám csak üzenybe. Hát nem egészen így kezdődött, ugyanis én repülőtéren nőttem föl, tehát motorok, repülők között nagyon otthon éreztem magam. Itt a szerelmesekre nem vigyáz csupán a nyár, az ablakon átlopom én el a dallamát. Még ma! Várj! Várj! Hallgass meg! Zendül az ének, szívemből hozzád száll. Várjon, ó lányom, kevés a szó. Tisztelendő úr,
A kis tanítványom. Ó, nem, madám, nem téved, én már túl öreg vagyok ahhoz. Íme Julien Sorrel. Átadtam neki minden tudásomat, sőt, azt hiszem, még annál többet is. Még nem az gyermekem, de az lesz. Mit? Nincsenek esküvői meghívó. Na, fiam, te csak húzd ki magad. A Pátria Print áruházban még erre is van megoldás. Te felséges asszonyom, az ártatlan kis herceg. Nem, nem tudom megtenni. Bocsáss meg nekem. Ő kegyetlen és gonosz, nem ismer irgalmat. Királynő! Menekülj, gyorsan, rejtőzz el, menj, fuss, ahogy a lábad bírja, vissza se néz, menekülj, menj! Gondolom 10 perc múlva. Ha jön még egyáltalán, ugyebár. Hát jönnie kell, félkor indul, innen az utolsó. Ezt kifogtam. Tessék, nézze meg azt a kis táblát. Oda van írva, utolsó kocsi indul 23:30-kor. Apuka, szól! Egy pici száj, s hozzá a szív, úgy muzsikál. Egyikünk menjen most le, és kergesse fel. Le. Azt mondja, hogy óriás, és alszik az ágyunkban. Mondom, ne felejtsd el, drágám, a gonosz királynő nagyon ravasz. Légy óvatos. Meríts vizet markodba, és kezd mosni az arcodat. Fenn-fenn az ég volt csillogó, ott fenn-fenn az égen szállni jó. Nincs távolság, nincs messzi táj, gépen gyors, legyőzte már. Hogy mi került ezen a fotelon 7200 forintba? De más az látni az árát valaminek, és más az kifizetni. Kitűnő. Most vissza egy kicsit. Minden kedden és pénteken 3-tól 6-ig. Ha lábam egyszer táncba kezd, lerúg a cipő zoknit, de hiába mostam én ma meg, mert most is csetlik-batlik. Én vagyok a vidor, ő meg a kuka. Nem tud beszélni, szegény. Nem tud, szegényke. Hogyan is tudna, még sohasem próbálta. Elmosogatták és a kredencbe tették. Mellé fogod, hapsikám. Én Laci vagyok, a taxisofőr, Szabó László taxisofőr, akinek én a volt feleségét elvettem feleségül. De Wagner Zsiga nem vette el az nem én volt feleségemet, mert nekem nem is volt. Nem is volt, persze, hogy ne érted? Miért a kupa kiírását kell megváltoztatni, ami jó volt? Miért nem az átigazolási rendszert, amiről bebizonyosodott, hogy pocsék? Közönség is ült a lelátónkon. Eltűntek. Hí! Ellopták az edényeket. Oké. És milyen bájosan bájos. Na, ne tedd ez, mind innen. Tudod, szédat át, ha hajlamos vagyok rá, és azonnal megkapom, én igazán. Azt hallom, hogy kevesebb volt a filc a ponyva. 12 mm rohadt filc miatt. Fújt maga éppen olyan gyönyörű, mint egy termő alma. Hát Istenem, van már 20 éve is, hogy ajándékba kaptam. Csoda, egy Ford? Kinek a Fordja? Kinek a kocsija, mi? He? Ki ez a Wagner? Ez az első főszerep. Csodálatos. Mondja, láttam én ezt már filmen? Kit hívnak ezek vidékről filmet? Mondja, ez egy fehérné! Bűnös gaztetteknek kábító gonosz démon! Nem tudom. De ellenzem az ármány megkezdte a forti. Megjósoltam én, ha behódolunk neki, nincs irgalom. Kipikop, kipikop, el ne fáradjon itt most. Most én mondom neki, senkinek a világon ki ne nyisd az ajtót. On, zvaj. Mi az, hogy együtt járunk két oldalra elhajolva? Egyik jobbra, mégis soha el nem válunk. Jaj, de látszolak, oldalom, nincsen nekem semmi bajom, ugyan a tapacsallal, nem bírok a hátramban. Jaj, Rupi Jóskának van egy 3-tagú cigán malac bandája, 3 tagú volt. Az egyik tagom, aki a flótát fújta, egy főiskolás volt, Grósz Dezső. Na, hát mindjárt itt a vendég, fiam. Istenem, már megint egy vendég. Direkt a maga kedvéért kiszélesítettük a stelázsikat. Hát meg se beszéltük, mennyit kérjünk a szobáért. Kérhetek napi 6 dollár, esetleg 10. Pára kergettem egy vén tigrist a déli sarkon, ő rám pottyant jajgattam, és még azt sem mondta pardon. Ó, nagy ég! Egy szerelmes mesé. Kérlek, vigyázz magadra, mert ha valami bajod esnék, akkor én.
Sőt, mi több? Gyönyörű. Olyan szép, akár egy angyal. Mik azok a gaztettek? Oly csoda van, több nincsen. Ott leszel majd enyém. Jöjj oda, édes kincsem. Jó napot kívánok! Varacs István a neve. Fékmester! Nagyon örvendek. Kedves bátyám gyönyörködik a birtokában. Hát bizony a föld, ha szereti az ember, nagyon nehezen ereszti el. Úgy látom a kedves lányát is. Nehezen fog elereszni. Te biztosan Szundi vagy. Honnan tudod? A végén még leállsz. Mondj egy mesét. Hát, ha gonosz királynő, és Hófehérke. De mi ezt nem tehetjük, engem ők bújtattak. Na, és? Meddig volt te a fronton? Miközött hozzá mi? Te fegyvert fogsz egy front katonára? Ledobni! Na, oszolj! Gyorsan haza, amíg lehet. Hallgasson rám, magának is van lelkiismerete. Rendnek kell lenni. És ha már nincsenek itt? Így nehéz lesz, zászlós úr. Miért ne tetszene? Kedves István, ne haragudj, hogy el sem köszöntem tőled. Valójában nem is gondoltam, hogy ilyen remek ez a pusztási telephely. Egyetemen? Külföldön jártam. Pártiskolán? Sok pártiskolán voltam. Nem nagyon szaladnak az én barátságom után. Nem érdekel. Én meg hidrológus. Na majd még 2-3 évig. Gazdasági bizottságok költségvetési tárgyalások, aztán majd el is kezdik építeni. Szép királynő, mit kívánsz? Szája, mint a feslő rózsa, haja, mint az ében, orcája akár a hó. 7 nagy szakadékon, 7 hegyen túl, benne Hófehérke. Ő a legszebb a világon, becsaptak téged egy vatkan szívével. Éppen nekem való. A telepvezető kiutalt egy 2,5-3 méteres lakókocsit. Valami van benne. Hát nem szedte szét. Minek? Maga beszokta zárni az ajtaját éjszakára? Két lába van az embernek, egyszer meg lehet próbálni a jobbikat is, nem? Addig is lenne egy ajánlatom, uraim. Miután az az érzésem, hogy itt egyikünk sem vallathatja a másikat. Engedjék meg, hogy maguk között maradhassak, amíg a front ide ér. Se igazolványom, se semmi. Ha maguk között maradhatok, én később oda át eszembe jutott egy zászlóajban 2 molnár. Főadnagy úr, most már mindegy, őszinte leszek. Én nem is vagyok katona. Valamikor réges-régen élt egy csodaszép kis hercegnő, kinek neve Hófehérke. Varázstükröm, mondd meg nékem, akad-e párom szépségben? És a tükör válaszolt, te vagy a legszebb a világon. Régi, kemény csillagos telek. Muriáról szép falusi utcák, deres bajszok, parasszagú éjféli misék, mennyi süllyedt jámbor semmiség. Nagykendőbe bagyulált cselédek, cukorbundás házak. Ez egy örökké mozgó pálya, és egyetlen pillanatra sem szakadhat meg a kétkedés. Akkor legyen ott, hanem legyen ott egy figura, aki nem rám hasonlít, aki valaki, de nem én vagyok, hanem valami más. Olyan szép volt még holtan is, hogy a törpéknek nem volt szívük eltemetni a földbe. A herceg, aki mindenütt kereste őt, meghallotta az üvegkoporsóban alvó lány hírét.